Ellenőrzik az összes magyarországi mézfeldolgozót és kereskedőt, átfogó méz ellenőrzés indult el a múlt héttől, ugyanis sok a hamisított, főként kínai eredetű méz a boltok polcain, a termelőket és a fogyasztókat egyaránt védi az Élelmiszerlánc felügyelet intézkedése. Méz és méz között is van különbség. Akik jól ismerik a fajtákat, ránézésre tudják, melyik az akác, hárcs, vegyes virágméz, napraforgó vagy fenyőméz. Ez utóbbi ritkaságnak számít. A természet ajándéka, az egészség megőrzője a tiszta méz. 2007-ben bizonyítottan a multi áruházak méz kínálatának 70%-a hamisított volt. Mostanra sokkal szigorúbb lett az ellenőrzés, de még így is találnak kifogásolt terméket. Könnyen megtéveszthető a fogyasztó, hiszen csak laboratóriumi körülmények között azonosítható be biztosan a hamisított méz. A valódi, az Országos Magyar Méhészeti Egyesület által ismert, garantáltan eredeti és jó minőségű terméket egy különleges zárjegy védi. Sajnos nem lehet általánosítani és azt mondani, hogy az olcsóbb méz a hamis, hiszen termelői és kereskedelmi ár közötti rést, az előállítást meghatározó költséget is befolyásolják, nem beszélve a piaci viszonyokról. Tehát az olcsóbb is lehet eredeti, még a drágább is lehet silány. A stúdióban köszöntöm Hók Józsefet, a Nyíregyházi Méhészek Egyesületének elnökét. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ez utóbbi mondat nem teljesen volt igaz, mert hogy az ár és a minőség nagyon nagy összefüggésben van, és éppen hogy a hamisított méz a valódi méznek a piacát és az árát is rontja. Hogy is van ez? Akkor nézzük meg először a fogyasztók oldaláról, hogy mit tegyen a fogyasztó, hogyha valódi mézet akarunk venni, hogyan nézzük az árakat. Hát itt abba kell megkülönböztetnünk, hogy a termelőtől a felvásárlók, ahogy megveszik a mézet, a kínai mézet körülbelül 50%-áért tudják behozni az országba, és ezt utána a magyar mézzel keverve már akár úgy, mint magyar mézként értékesítik. Csomagoláson esetleg annyit látunk feltüntetve, hogy európai országon belüli, vagy európai országon kívüli mézről beszélünk, vagy vegyes keverékéről. De ez a keverék, nevezem így, vagy hamisított méz lehet drágább is, mint az őstermelőtől megvásárolt méz? Hát minden esetben mondhatnánk, hogy bármelyik nagy áruházba vásárolunk mézet, majdnem 100%-a drágában vásárolja meg vagy a vásárló, mintha a termelőtől venné közvetlenül. Tehát akkor még nem, hogy hamis, de még drágább de is még ezek szerint. Drágább is. A termelők az elmúlt hetekben, az elmúlt napokban Brüsszelig, Budapestig mentek, tüntettek, a hamisítás ellen tiltakoztak. Az ár főleg az, ami miatt kár éri a termelőket, de hát mi mindent tudtak még sorolni itt a tüntetés alatt? Hát egyik az, hogy a termelőtől milyen áron vásárolják meg a felvásárlók a mézet, másik pedig az, hogy maga a vásárló, ő elméletileg mézet venne, aminek szerintem kevésbé az édesítő tulajdonsága miatt, hanem a gyógy tulajdonsága miatt vásárolná meg, és a kínai hamisított mézzel kevert mézek maga éppen ezeket a tulajdonságokat veszítik el, vegyi úton kerülnek előállításra, maga a méhek, amiket hozzáraknak különböző enzimek, a garatmirigy váradékukkal, ahogy előállítják a mézet, pont azok a tulajdonságok maradnak ki belőle. Hogyan állítják elő akkor ezt a hamisított terméket? Mitől hamisított? Nem vagyok hamisító igazából, nem tudom megmondani, de vegyi úton valójában a méhek a nektárt begyűjtik, vagy hogy is készül a méz, inkább én onnan kezdeném. A méhek a virágokból a nektárt összegyűjtik, az előgyomorba beszállítják a kaptárba, ott a garatmirigy váradékukkal ezt összekeverve, átdolgozva sejtbe pakolják és folyamatosan érlelik. Na most ennek az érlelés addig tart, amíg a víztartalma 18%-ot el nem éri, majd lefedik és vagy ők fogják fogyasztani a későbbiekbe, vagy a méhész elveszi és fogyassza, értékesíti. Na ez Kínában úgy történik, hogy esetleg a nektár az behordásra kerül, de maga a bejelölés, amit a méhek végeznének, azt nem a méhek végzik, hanem lepergetésre kerül a nektár, és vegyi úton előállítják a nektárból a mézet. Hiányoznak azok az anyagok ebből a hamisított mézből, ami az eredetiben benne van, ásványi anyagok, enzimek, vitaminok tehát, ön ezt mondja, de lehet-e azt állítani, hogy esetleg káros is az emberi szervezetre? Mi erről a szakvélemény? Hát az élelmiszer
egészségügyi kézikönyvben elő van írva, hogy, mivel hogy azon a vizsgálatokon átmegy, egészségre nem káros, viszont a jó tulajdonságait ezáltal elveszítette. Ez az egész mézhamisítás, ez hogyan rontja a piacokat? Most akkor egy kicsit tágabb kitekintésben beszéljünk erről, mert hogy ugye a magyar méz nagy része is az Európai Unióba kerül, és hát a világon pedig az Európai Unió a legnagyobb importőr, tehát itt Európában fogy a legtöbb méz. Ezáltal, hogy Európán kívül is bejön ez a keverékméz, hogyan borítja fel a piacot? Hát a magyar méz... ennek azt mondhatjuk, hogy 80%-a az unió országaiba kerül eladásra, 20% körül esetleg, ha van a belső fogyasztás. Na most, ha 50%-kal olcsóbban megkapják a kínai hamisított mézet, akkor a magyar piac, magyar termelőktől való vásárlás ezáltal lefele szorul az árérték. A leszoruló árérték a méhészet gazdaságosságát veszélyezteti. És 15-20 ezer méhész család, vagy méhésznek a megélhetését teszi veszélyeztetetté. A méhészek gondolkodnak-e azon, hogy megvédjék a valódi terméküket, védjeggyel ellássák? Miben gondolkodnak? Hát itt az OME által, az Országos Magyar Méhész Egyesület által biztosított zárszallaggal, ami kimondottan a termelőtől való értékesítés, vagy a termelőnek a zárszallagja, hogy kitől vásárolta a mézet, amire garanciát vállal a termelő és az OME is. Nagyon nagy szempont, nagyon nagy lehetőség, hogy csak méhek által előállított mézet vásárolhassanak a fogyasztók, és az zárszallag ezt garanciát vállal rá. A zárszallaggal rendelkező méhészek ugyanúgy vizsgálatokon esnek át, és ott már ez a laborvizsgálatok kimutatja, vagy hát ha bárki ezen megbukna, akkor biztos, hogy zárszalaggal nem rendelkezhetne. Tehát ezek garantáltan jó minőséget jelentenek. Egyébként itthon milyen a piaca a méznek? Valahol volt egy olyan statisztika, hogy 60 deka per fő per év fogy el a mézből, de hogy ebből lehetne több is a belső fogyasztás. Magyarországon nagyon alacsony a méz átlag fogyasztása. Hát itt fél kiló, 60 deka körüli számokat hallunk, más országokban, Németországban másfél-két kiló, akár három kiló per fő fogyasztásokat is hallhatunk. Ez olyan 25 ezer tonnát jelenthet évente? Hát annyi méz biztos, hogy kikerül az országból. Milyen volt az idei termés az árásként? Én azt mondom, hogy nem rossz, az utolsó két-három évtől biztosan jobb, a méz minősége is, nem biztos, hogy a legkedvezőbb időjárásunk volt, de azért lehetőséget ad a méheknek a gyűjtésre. Az akácmézünk mennyiségbe is és minőségbe is, én azt mondom, hogy azért a korábbi évektől jobb és tisztább akácmézet tudtunk pergetni. Napraforgó méz az hozta a sok éves átlagot. Igazán most egy kicsit visszafele ugrok a repteméz, viszont a tavaly előtt és a 2013 évi őszi száradtság miatt az nagyon kevés lett. Nem jók éltek ki a repcék, így azáltal a méheknek se volt lehetőségük repcemész gyűjtésére. De összességében, vagy összességében véve ez az ágazat, ez nem veszteséges ágazat, ez egy jó ágazat. Hát ha az ár így szorul lefele továbbra is, ahogy most, akkor oda fog érni, hogy veszteséges lesz. No hát reméljük, hogy ez nem következik be, és minél hamarabb a NÉBIH ellenőrzés sorozata tesz ez ellen. Köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk. Köszönöm szépen.